Most egy kicsit rossz a hangom, nem baj. Majd ha meg lesz a 50, ja, no az 50, a 150 feliratkozó, akkor majd gépen is fogok live-olni, vagy videózni. Azért még gépen én nem videóztam. Úgyhogy majd fogok videózni. És utána meg, hogyha majd a gép videózás megy le, sokat fog gépen live-olni. Ha meg lesz ott is 50 feliratkozó, remélem sikerül nektek. Ha sikerül, megdicsérlek titeket. Helikopter, helikopter! Elérjük a 200 feliratkozót. Helikopter, helikopter! Para, He's dripping.